Török Bálinton vagyunk, ahol minden pénteken egy nagyon szuper kis piac van, ahova nagyon sokan járnak, és most szeretném nektek bemutatni az egyik kedvenc árusomat. Igaz, hogy Budakesziről jön át ide, ő a rendes Hentes Mátyás, és azért is ajánlom nektek, mert képzeljétek el, hogy anyukám, és azt hiszem, hogy ez az egyik legnagyobb dicséret, amikor azt mondja, hogy légy szíves, menj el, és hozz, tudod, attól hurkát, aki úgy csinálja, mint apukát csinálta. Úgyhogy azt szeretném megkérdezni, hogy mióta foglalkozol ezzel a szakmával? Első vagy a családban, vagy ez öröklődött? Sziasztok, rendes Hentes vagyok Budakesziről. 1990 óta foglalkozom ezzel a szakmával, egyszerűen csak szerettem a hasamat, és ezért választottam ezt a szakmát, és azóta művelem. Nagyon sokszor gondolom megkérdezik tőled, hogy oké, hogy piacozol nagyon sokat, és szerintem a hétnek ugye megvannak a napja, hogy mikor gyártasz, meg mikor piacozol, hogy nem saját üzlet, miért választottad inkább ezt a piacozós, árulós formát? Így egyszerű volt elkezdeni, és így maradtam, így sokkal jobb kontaktom van a vevőköz, sokkal jobban tudom őket informálni, egyszerűen a sok kérdésre jobban tudok válaszolni, többet tudok velük foglalkozni. Amíg itt álltam, és beszéltük, hogy ugye mi lesz a riportnak a témája, nagyon sok vásárlód volt, és nagyon sok visszatérő vásárlód. Mi a titkod? Mi a titka a termékeidnek? A titka az egyszerűségben rejlik. Sokan kérdezik, hogy mi a különlegesség. Hát a különlegesség az 5 fajta fűszer, ami benne van, a paprika, só, bors, kömény, fokhagyma, és a hagyomány, ahogy régen nagyapáink készítették. Na, hurka, ugye ezzel kezdtem a riportot. Rizses vagy a sváb fajta zsemlés hurka? Én mind a kettőt szoktam készíteni, a vevők nagy többsége a rizsest kedveli, éppen azért, mert most ugye ez a divatos glutén hullám van az allergének miatt, és ha a családban 1 vagy 2 allergizál, akkor már a rizseset válasszák. Mi az a termék, amit a legtöbben keresnek nálad? A legtöbben a hagyományos sonkát és a parasztkolbászt keresik. Én láttam nálad ilyen borokás kolbász. Borokás kolbász, igen. Ez hogy született az ötlet, vagy hogy honnan jött? Ez egy cserecept alapján készül, egyszerűen megpróbáltam, újdonság volt, senki nem csinálta, ezt már talán 12 éve csinálom, és így maradt. Ugye azért nagyon sok emberrel találkozol, nagyon sok vevőd van. Mi volt az egyik legfurcsább kérdés hozzád, vagy amit itt a piacon egyáltalán hallottál? Legfurcsább kérdés az volt, mikor Budakeszin egy tojásos bácsi mellett árultam, és egy fiatal hölgy megkérdezte a bácsitól, hogy a tojást azt gép tojta, vagy tyúk. És úgy elképettünk, hogy nem is válaszoltunk neki, csak egyszerűen mosolyogtunk egymáson. És hogy telik egy heted? Tehát mikor van gyártás, és mikor árulsz a piacokon? Nyilván péntek, szombat, vasárnap a legerősebb kereskedelmi napok. Ilyenkor árulunk, és a többi napokon meg próbáljuk elkészíteni azokat a termékeket, amit eladunk. Vidéki szülők gyereke vagyok, és rengeteget voltam vidéken, úgyhogy nekem a felvágott helyett inkább a füstölt dolgok azok, amik az asztalra kerülnek, és itt is van rengeteg. Mutatsz nekünk, milyen termékeid vannak, amik füstöltek? Természetesen mindent füstölünk, a kolbásztól kezdve a karajon keresztül, az angol szalonnán át mindent. Bükkfa fűrészporral, keményfa fűrészporral füstölök, és szeretek ott lenni az elejétől a végéig, hogy az íz és a szín kialakítás tökéletes legyen. És akkor nem bérfüstölés, hanem te csinálod otthon. Ezt mi csináljuk, a családunk csinálja, én csinálom, 2 kezemmel gyűjtöm meg a fűrészport, és várom a végeredményt. Ami isteni finom, úgyhogy áldás a kezeidre. Igyekszek. El tudod nekem mondani, illetve a nézőknek, hogy hol tudnak téged melyik napokon elérni, megtalálni? Természetesen pénteken Török Bálinton vagyok 7-től 1 óráig, szombat, vasárnap Budakeszin 6 órától 12-ig. Köszönöm szépen, köszönöm, hogy vagy nekünk, és most akkor szeretném a hurkámat megvásárolni. Köszönöm a lehetőséget, sziasztok!